Sziasztok! Előkészítettünk, és lassan, tehát pám, aztán 3, 1, aztán 3, 1, 0, tehát az első húra. Tehát 3, 3, 1, 3, 1, 0. Tegyünk akkor még egy 3-as a második húra. Tehát 3, 1, 0, 3. Megint, még egy hang. 3, 1, 0, 3, 1. Jó, és a második húron is tegyünk egy nullát. Tehát 3, 1, 0, 3, 1, 0. Jó, tegyük most a harmadik húron második bundat, és akkor... 3, 1, 0, 2. És tegyük még egy nullát a harmadik húron, tehát... Oh, elnézést. Kicsit bonyolultnak tűnik ilyenkor, tudom, de egyébként higgyétek el, nem, annyira nem bonyolult. Hogy csak bele kell menni ebbe a rendszerbe, vagy a skálába, hogy 3, 1, 0, 3, 1, 0, 2, 0. Soknak tűnik, de ha napi szinte, vagy nem tudom, alkalomként megcsináljuk ezt a skálát, mint tudom, egyszer, kétszer, aztán lehet. Mert mindig csodálkozunk azokat a gitárosokat, akik hüvek ujjat jazzelnek, improvizálnak, hogy hú, de jó, milyen ügyes. Hát azért ügyes, mert ők már ezt a technikát, a hüvek ujjas technikát, hogy automatizálták, és jól mutat, és jól nézzük ki, és ilyenkor a legnagyobb akadály az, hogy azt az ösztön, az emberi ösztön, hogy támaszkodjon, valahol segítsen magának. Most nem kell segíteni, mert csak árt. Na, gyertek, akkor hüvek ujjal, megpróbáljuk az egész skálát. Jó, mert ugye technika, tehát a rendszer világos, gondolom a rendszer világos lett, úgyhogy eljátszunk az egész skálát, szépen, nyugodtan, lassan, hüvelyk ujjal, végig. Tehát, a teljes skála így néz ki. 3, 1, 0, 3, 1, 0, 2, 0, 3, 2, 0, 3, 2, üres, 0, 3, 1, 0. Na még egyet. 2, 3. Ez az a teljes skála. Úgyhogy hajrá, jó gyakorlás, és köszönöm szépen, hogy velem vagytok, úgyhogy majd várom észrevételeket, meg ötleteket, úgyhogy jó gyakorlás. Sziasztok!